mindenkit az 1956-os forradalom és szabadságharc tiszteletére rendezett ünnepségen, megemlékezésen. Még az ünnepi műsor előtt engedjék meg, hogy átadjam a szót dr. Baros Gyimóti Eszternek, aki a Magyar Nemzeti Levéltár Pest vármegyei levéltárának levéltárosa. Szeretettel köszöntöm Önöket, tisztelt polgármester úr, kedves ikladi lakosok! A Magyar Nemzeti Levéltár és a Nemzeti Művelődési Intézet együttműködésében megvalósuló Petőfi Kulturális Program keretében engem ért az a megtiszteltetés, hogy Ikladnak elhozzak egy iratmásolatot, amit a mi levéltárunkban őrzünk hosszú idő óta. Az apropó, ami kapcsán Önök ezt az iratmásolatot megkapják, és amelyet most Anikónak át fogok adni, az a programszervezés, amelyet Anikó, polgármester úr szavaival élve, Anikó a település életével kapcsolatban nagyon sokszor megtesz, és mindenféle kulturális és egyéb rendezvényeket megszervez, és építi a közösséget, és tartja önökben. Építi ezt a közösséget, és megtartja ezt a közösséget. A levéltár azt a feladatot kapta, hogy néhány Pest vármegyei település iratanyágából válasszon egy olyan dokumentumot, ami a település életével, történetével kapcsolatban egy nagyon fontos eseményt rögzít. Ez az egyik település Iklad. A dokumentumokat, a másolatát a Magyarországos Levéltár készítette el. Tudni kell, hogy az irat, amelyet sikerült kiválasztanunk, illetve másolatot készíteni róla, Rádai 7. Gedeon és 4. Zigleni családfáját ábrázolja. Tehát annak a Rádai Gedeonnak állít emléket, akivel a család kihalt ugye 1937-ben, amikor itt Ikladon eltemették az utolsó Rádait, grófot, akkor a családfát fejre lefordították, és így temették el, hiszen kihalt a családfa, ő volt az utolsó ága. De tudjuk jól, hogy a településen a család tisztelete a mai napig él. Ezt a tiszteletet önök átadják a következő generációnak, és ehhez a tiszteletnek a támogatásához hoztuk mi ezt az iratmásolatot, és szeretnénk megköszönni, hogy részesei lehetünk a kulturális életüknek, és bízom benne, hogy a levéltár nevében, hogy még találkozhatunk önökkel. Köszönöm szépen, és gratulálok! Most pedig szeretném felkérni Ungi József polgármester urat, hogy tartsa meg ünnepi beszédét. Tisztelt megemlékezők! Szeretettel köszöntöm Önöket az 1956. októberi forradalom 68. évfordulóján. Engedjenek meg egy kis történelmi visszatekintést nemzetünk szabadságvágyának meghatározó küzdelmeire. Érdekes összefüggésekre lehetünk figyelmesek. Az októberi hónap ünnepi és gyásznapjai mindig is a hősiességet, a közösségi összefogást, nemzeti érzelmek mindenek feletti valóságát testesítette meg. Így volt ez 1849. október 6-án is, amikor az áldozatvállalás tragikus valósága elhivatottsága járt át Arad börtöncelláit, és adott tartást a magyar szabadság ügyéért életükkel fizető 13 aradi vértanúnak. És ez világított Molotov koktélként bő 100 évvel később, 1956. október 22-én a pesti srácoknak a Korvin közben, akik csupasz pisztollyal a kezükben szálltak szembe a szovjet tankokkal. Majd alig 40 évvel később, 1989. október 23-án a parlament erkélyén ez lobbant lángra a harmadik magyar köztársaság kikiáltásakor. Így visszatekintve az idők folyására rémisztő, hogy ez az időszak hihetetlen sokáig tartott. Azóta már több generáció felnőtt, de sosem szabad elfelejtenünk, hogy 68 évvel ezelőtt mindenek felett álló nemzeti egység alakult meg, és a felszabadulás eufórikus öröme hatott át az embereket. Bibó Istvánt idézve, a harcban osztály és felekezeti különbség nélkül vett részt a teljes magyar nép. 1956 hősei, köztük Maléter Pál, Nagy Imre, Gérec Attila, Pongrácz Gergely, Bibó István, a pesti, debreceni srácok
ifjak és öregek, munkások és egyetemisták, meg annyi tankokkal szemben álló kiskorú, a hűség, áldozatkészség példaképei lettek. Október 23-án olyan emberi tulajdonságokra emlékezünk és tartjuk meg örökre, mint az igazságérzet, a hazaszeretet, a becsület, a tisztesség, az együvé tartozás, a magyarság, az önfeláldozás. És egyben elítéljük azokat a fogalmakat, mint a hazugság, a hazaárulás, a megalázás, az eltiprás, a szabadság korlátozása, honfitársak lemészárlása. Mert sajnos nagyon nagy a szörnyűségek tárháza, amiben akkor az embereknek létezniük kellett. Az 1956-os forradalom hazánk történelmének legsötétebb időszakának vetett véget. A sztálinista diktatúra teljesen áthadotta a mindennapi életet. Senki sem volt biztonságban, legyen az a munkahely, az iskola, az utca, vagy akár a saját otthona. A besúgók, az AVH mindenütt jelen voltak. Ezrek kerültek hamis vádakkal börtönbe, kínozták meg, kerültek internáló vagy kényszermunkatáborba, végezték ki sokukat. 1956-ban sok embernek kellett egy egész életre szóló döntést hoznia. Volt, akinek ez a döntés az életébe került, vagy börtönbe zárták, vagy kivándorlást eredményezett. Ma azokra emlékezünk, akik azért áldozták fel szabadságukat, életüket, karrierjüket, hogy megteremtsenek egy szabad, független, demokratikus országot. Nem rajtuk múlt, hogy akkor ez nem sikerült. Mégis hatalmas részük volt abban, hogy ma, 2024-ben egy szabad, független országban élhetünk. Mi, akik szeretjük és kívánjuk a békét, a tisztességet, a szabadságot, mi már nem szeretnénk több hőst ünnepelni. Mi már szeretnénk acsarkodás nélkül élni, minden magyar honfitársunkkal együtt fejet hajtani az áldozatok előtt. Mert nem az a fontos, hogy ki koszorúz, hanem az, hogy kit koszorúzunk. És mivel ezzel a ténnyel mindenki egyetért, így lehetne pártállástól függetlenül együtt koszorúzni, ugyanis ez nem a pártok, hanem a hősök dicsőítése. Ezzel a számomra fontos vízióval köszönöm meg figyelmüket. És most pedig az Ikladi Tasnádi Lajos Német Nemzetiségi Általános Iskola 7. osztályos tanulóinak műsorát láthatják. Felkészítette őket Mayer Lívia és Ledényi Katalin. Tisztelt szülők! Október 22-én iskolánk az 1956-os forradalomra emlékezik. Ünneplő ruha kötelező. Jaj, már megint ez a fehér ing, meg ez a cipő. Folyton kikötődik, és nem szabad benne focizni. Utálom ezt a ronda nadrágot is. Minek ez? Minek ez? Hogy emlékezzünk, hogy tisztelegjünk. 68 éve történt, sokan meghaltak. Magyarok voltak. Férfiak, nők és gyermekek, hétköznapi emberek, akik kiálltak azért, amiben hittek, a szabadságért, és ezért hősökként gondolunk rájuk. Megszállók és hősök? De hát mi történt itt 68 évvel ezelőtt? Az életemben vidám, édes ízek keserű, ritka vendég ad erő. Azt mondta az én anyám, ez a hely az én hazám, ide jöttem világra, remélem nem hiába. 1945 áprilisában véget ért a második világháború. Felszabadultunk, gondolta ekkor mindenki. Nem is sejtve, hogy még nincs vége a nyomorúságnak. Az ország romokban hevert.
A magyar nép óriási erővel látott hozzá a haza újjáépítéséhez. Az országot megszálló szovjet csapatok segítségével azonban olyan emberek kerültek hatalomra, akik rútul becsapták a népet. Függetlenséget, szabadságot, jólétet hirdettek, de valójában zsarnokság nyomorította az embereket. Emberek tízezreit vitték ki a Szovjetunióba dolgozni, ahonnan sokan vissza sem térhettek már. Hazánk vezetője Rákosi Mátyás lett. Megszüntette a többpártrendszert. Az országban csak a kommunista párt működhetett. Az összes újságot, filmet, könyvet szigorú cenzorok vizsgálták. Csak olyan mű kerülhetett a közönség elé, amely Rákosit és a kommunistákat éltette. Tilos volt engedély nélkül külföldre utazni. A hibás tervgazdálkodások miatt bekövetkezett az életszínvonal zuhanásszerű csökkenése. Kevés volt az élelmiszer, a ruha, a cipő. A parasztoktól elvették a jövőt jelentő vetőmagot. Az embereket termelőszövetkezetekbe kényszerítették. Tombolt az igazságtalanság. Annyi rosszból, annyi bajból menni kéne már. Elrohanni, megtalálni, ahol nem vár csak csönd és nyár. Hol zsarnokság van, ott zsarnokság van. Nem csak a puskacsőben, nem csak a börtönökben. Nem csak a vallató szobákban, nem csak az éjszakában kiáltó őr szavában. Ott zsarnokság van. Tányérban és pohárban, ott van az orban, szájban, hidegben és homályban, szabadban és szobában. A nép elégedetlensége 1956. októberében ért tetőpontjára. Az elkeseredés, a szabadságvágy az ifjúság körében váltott ki először nyilvános szervezkedést. Az egyetemisták 16 pontban foglalták össze követeléseiket. Mégis hajt valami hozzád. Álmodtam, hogy világok magamnak, itt állok a kapui előtt. Adj erőt, hogy be tudjak lépni, vagy hitem a magas falak előtt. Fiúk, lányok! Gyertek el ma este! Az aulában gyűlést tart az Egyetemisták Szövetsége! A szovjet csapatokat vonják ki Magyarországról. Úgy van! Nagy Imrét a kormány élére. Igen! Szabad választásokat. Igen! Sajtószabadságot. Igen! Szabad rádió. Igen! A Sztálin szobrot bontsák le? Igen! A Kossuth címert állítsák vissza. Ugyan! Március 15-e újra legyen nemzeti ünnep. Igen! Több pártrendszer. Igen! Holnap délután rendezzünk felvonulást a Bent szoborhoz. Ott leszünk! Ott leszünk!
Mondd ki a szót, itt visszalépni nem lehet. Az ifjúság acél szíve a forróságtól megreped. Döntsd el magyar, döntsd el diák, és fonjuk lánccá a kezünk. Döntsd el, ki élsz itt te honban, velünk jössz-e, vagy ellenünk. Ébredj magyar, aludni gyalázat, vakondok szerep. Jöjj el közénk égő szívvel, s emeld fel büszkén a fejed. Birka fejjel gyávák járnak, napra néző a mi szemünk. Ne várj tovább, ma határoz, velünk jössz-e, vagy ellenünk. A diákok 1956. október 23-ára tüntetést szerveztek Budapesten. A tömeg délutánra a Petőfi szobortól a Margit hídon át a Bem térre vonult. Itt sok nemzeti színű zászlóból kivágták a sztálinista címet. A parlament előtt már 100 000-es tömeg követelte Nagy Imrét a kormányba. Ruszkik haza! Ruszkik haza! Ruszkik haza! Ne csináljunk mindent, késve, Nagy Imrét a vezetésbe! Minden ország katonája, menjen saját hazájába! Menjünk a parlament elé! Aki magyar, velünk tart! Megyünk, valami láthatatlan áramlás szívünket befutja. Akadozva száll még az ének, de már milyen a Pesti utca. Az országháztól tömeg a Sztálin szoborhoz vonult, és gépek segítségével ledöntötték a zsarnokság jelképét. A rádiónál 16 pont beolvasását követelték, ezt azonban megtagadták tőlük. Sötétedéskor eldördültek az első lövések, megindult a fegyveres harc. Piros a vér a Pesti utcán, eső esik és elveri. Mossa a vért, de megmaradnak a Pesti utca kövein. Piros a vér a Pesti utcán, munkások, ifjak vére folyt. A háromszín lobogók mellé tegyetek ki gyászlobogót. Október 26-án bejelentették Nagy Imre új nemzeti kormányának megalakulását. A fordulat október 28-án következett be. Nagy Imre miniszterelnök a forradalom oldalára állt. Tűzszünetet rendelt el, és nemzeti demokratikus mozgalomnak nyilvánította a megmozdulásokat. Újra a Kossuth címer lett a hivatalos állami jelkép, március 15-e pedig ismét nemzeti ünnepé vált. Újjáélet a több pártrendszer is. A kormányfő kérte a szovjet csapatok kivonását Budapestről, majd az országból. Csak akkor születtek nagy dolgok, ha bátrak voltak, akik mertek. Csak 100-szor tudtak bátrak lenni, 100-szor bátrak és viharváltak. November 3-án úgy tűnt, hogy minden rendeződik. Az emberek arra készültek, hogy 5-én hétfőn újra megkezdhetik a munkát a gyárakban. Ám ekkor eljött a végzetes nap. November 4-én vasárnap reggel Budapest népe lánctalpak dübörgésére ébredt. A korábban kivont szovjet tankok visszatértek, hogy leverjék a forradalmat. Mi van? Mi történt? Nem hallod? Mit? Lánctalpak, tankok? Miféle tankok? A miénk? Nem, ruszkik, ellenünk jönnek. Riadó, ébredjetek! A Magyar Brit Köztársaság minisztertanácsának elnöke.
Ma hajnalban a szovjet csapatok támadást indítottak fővárosunk ellen, azzal a nyilvánvaló szándékkal, hogy megdöntsék a törvényes magyar demokratikus kormányt. Csapataink harcban állnak. A kormány a helyén van. Ezt közlöm az ország népével és a világ közvéleményével. A túlerő egy hét alatt felszámolta az ellenállást. Szokog ez a föld 1001 év óta, hányféle megszálló idegen rotta. Szokog ez a föld. Kifosztották, rabló hordák, kilátszik már minden bordán a vörösdő. Novemberben sírnak az utcák, novemberben sírnak az emberek. Novemberben Budán és Pesten nevetni nem lehet. Novemberben a Farkasréten halottak napi misecsend fogad. Novemberben fehér virággal fedik a sírokat. Novemberben égnek a gyertyák. Kicsinyek, teltek, véznak és nagyok. Novemberben földig hajolnak a sötét kalapok. A történelem kereke végül úgy fordult, hogy a hősök áldozata nem volt hiábvaló. 1989. október 23-án a forradalom 33. évfordulóján Szűrös Mátyás a Országház ablakából kikiáltotta a Magyar Köztársaságot.